Május 31-én pénteken megtartotta hagyományos gyereknapi mese előadását a Mezei Virág óvoda. A város összes óvodását várták a Dorogi Márton Művelődési Központ színház termébe, ahol az óvodapedagógusok és a gyerekek előadták a Szálláskérő Róka meséjét. Ferenci Marian, a tagovoda vezetője elmondta, hogy a szélsőséges időjárásra való tekintettel az idei évben is a művelődési központban tartják meg a rendezvényüket. Minden évben hagyomány, hogy a Mezei Virág óvoda egy intézményi gyermeknapot tart, ahova a város összes óvodását szeretettel várjuk, és ilyenkor mindig egy mesével készülünk. Ennek az is a célja, hogy a gyerekek ugye ezt az óvodát is megismerik, mivel a külvárosi részem van, és nagyon szép tágas udvarunk van, de sajnos most az időrejárás közbeszólt, és ide beszorultunk a műfázba, így aztán itt kell, hogy megtartsuk a mesénket, aminek a címe a Szálláskérő Róka. Miután mindenki elfoglalta a helyét a színházteremben, Ferenci Marian köszöntötte a megjelenteket. Szerbusztok, kedves gyerekek, kedves felnőttek! Szeretettel köszöntünk benneteket a Mezei Virág dolgozói és gyerekei részéről. Nagyon örülünk, hogy el tudtatok jönni. Hát sajnos az óvoda udvarra vártunk benneteket, a Mezei Virág óvodába, de rossz idő miatt el kellett jönni a műfázba, de reméljük, hogy jövőre majd csak összejön. Bár igaz, hogy évek óta itt vagyunk. De még így is van ez a lehetőség, hogy itt meg tudjuk tartani, amit szeretettel készültünk nektek. A mese címe a Szálláskérő Róka. A gyerekek nagyon élvezték az előadást, sokat kacagtak a komédiások játékán, főleg a főszereplő Róka Komán. Gá, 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 gá.
vastag a szájára, ne vegyen a falu. Hamar elszaladt az idő, s a közönség nagy bánatára vége lett a mesének. A szereplőket Ferenci Maria mutatta be a megjelenteknek. Köszönjük szépen! Nagyon sok szeretettel készültünk nektek ezzel a mesével. Nagyon jól éreztük magunkat, a gyerekek is, mi is. És szeretném nektek bemutatni a gyerekeket, a Mezei Virág óvodába járnak. Lakatos Péter, ő a Katica csoportba. Mága Vivien, az Alma csoportból. Váradi Mónika, a Katica csoportból. Szilágyi Levente az Alma csoportból. Mányi Nórika az Alma csoportból. Mága Tíme a Katica csoportból. És Vas Lilike, ő pedig a Tulipán csoportból. És most az óvónénik segítettek a mesében. Tóth Ferencné Ibolya néni, Lévai Katika óvónéni, Borsosné Nagy Beáta óvónéni, és Deme Ilona óvónéni. Meg én, Ferenci Marian. Remélem, jövőre is találkozunk, és élveztétek a mesét. Hát, ha 3 éve sajnos beszorulunk az időjárás miatt ide, de hát, ha már egyszer lenéz ránk a magasságos, és az óvoda udvarán meg fogjuk tudni tartani a mesét. Szeretettel várunk majd benneteket jövőre, és puszi mindenkinek! A mese délelőtt végeztével minden óvodás visszatért saját óvodájába, s remélhetőleg jövőre már a Mezei Virág óvoda udvarán verőfényes napsütésben láthatják, hallhatják a következő mesét.